Sziasztok! Sziasztok! A mai nap egy videót fogunk csinálni. Ketten leszünk a Mátéval most. Igen, ahogy látjátok, itt vagyunk ketten. Mi is kipróbáljuk ezt a játékot. Ezért, ja, hát tartsatok velünk. És légy iratkozzatok fel, már előre szólok. Nekem most amúgy tök sok dolog jön. Aj! Csuba! Úristen! De hogy nem látott meg? Majd én is bányászhatok egy flerdát, vagy mi az? Bányászhatsz te is. Legyen... Na. Az. Ezt tök jó lenne megvenni, csak nem akarok Robáxot pazarolni rá. Meg mennyi robát? Ez a ízi, amivel meglátsz mindent így a föld alatt. Ez a 395 Robux. Én meg tudom venni, csak én annyira nem akarom. Mert szerintem amúgy úgy haszontalan. Na de akkor van 28 papírom. Azért vegyünk egy kis kajcsit. Jó, az jó felvitte. Úgy utálom, amikor nem mennek ide. Jaj, te. Jó, akkor hagyjuk. Oké. Jó, akkor még szerzek valamit. Fú, Istenem. Nekem van 30 papírom. Most tök sok energiám van, ezért először is veszek egy ilyet. Bye bye. És akkor most még egy kicsit ások. Amúgy figyelj, ezek az emberek most már adni fognak amúgy jobb zsákot is majd. Úgy értve, ha megvetted az egyen jobb zsákot, meg utána még a lapát után még adnak valamit?
Úgy utálom, hogy pont ilyenkor vannak. Na, nekem most tele van az energiám. Elérek még oda? Jó, köszi. Thanks. Jó. Akkor ezt meg majd máskor elhasználom. A dinamitot. Jó. Tudod mit? Megpróbáljuk ezt a végéig levideózni. Jó, hát ha lesz sok feliratkozó. Ja, neked 34 van, ugye? Legyen meg az 50 feliratkozó. Mondjuk, kaja. Ó. Ó. Az jó sok minden. Több mint 5 dolog. Nem. Felvételem sajnos megszakadt. Megszakadt a felvétel. Ezért már nincs több helyen, de akkor kell a videót. Igen, akkor videózom a Mátét. Megpróbálom videózni így a Mátét is. Nézd, van nekem ilyen Úristen, mit vannak itt? Találtam egy legendás kesszőt. Kis klotz. Jó, egyet kérek, köszönöm. Gyere már ide. Köszi. De nem már!
Igen. De csak azért, mert belaggoltam. Ó, tanács vele próbál. Na, akkor nekem is ennyi lenne ez a videó. Szerintem amúgy ez csak egy, nem tudom, 10-valamennyi perces lehet. Nem mindegy. Akkor ennyi lenne ez a videó. Iratkozzatok fel és lájkoljatok a Máté Roblox csatornájára és Nyuszó Muszó csatornájára. Sziasztok!